A gekkojaimról szeretnék egy újabb videót feltenni, hogy Mädchen oder Junge, azaz das heißt fiú vagy lány. Kezdjük is a egyik gekkommal, ami nem itt van, hanem talán itt van. Itt van, na. Meg ott a másik. Ez a nem akarja adni magát. Ez a gekko, azért lehet látni a vonalat benne, hogy ő egy fiú. A vonalról lehet megkülönböztetni, hogy fiú-e vagy lány. És a lány gekkónál, hogy hogyan lehet megkülönböztetni, hogy fiú vagy lány. Neki itt nincsen meg a vágás. Azt láthatjátok. Neki itt semmi sincsen nagyjából. És oda dugja fel azt a műtyürkéjét. Most nagyon idegesek. Szerintem ennyi volt. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!